2016. május 1-e óta tagjai vagyunk az EBDsz-nak, az Európai Közszolgálatok Szakszervezeti Szövetségének. Több nemzetközi akcióban és kampányban is részt vett közösen az elmúlt évben a szervezetünk. Nagy megtiszteltetés, hogy körünkben üdvözölhetjük Richard Bondot az EBDsz képviseletében. Megkérem, hogy tartsa meg köszöntőjét. A tolmácsolásban Molnár Szilvia nyújt segítséget, akit szeretettel üdvözlök és köszöntök körünkben. Oké, jó reggelt! Köszönöm megívást! Nagyon örülök, hogy Bddsz és a szervezetünk tagja. And that's all the Hungarian, so it's English from now on. Ennyi volt a magyar tudása, szóval mostantól angolul fog beszélni. First of all, I want to say thank you to Vicky and thank you to other colleagues who've made a very important contribution to EBDsz's work over the last couple of years. Először is szeretnék köszönetet mondani Vikinek és a szakszervezet tagjainak, akik az elmúlt évben nagyon nagy segítséget nyújtottak az EBDsz munkájával. In fact, I remember that the union was contributing to a project on paying conditions in social services even before you were affiliated. A szakszervezet például segítséget nyújtott a béremelési munkában és az egyéb szervezeteknek a munkájának a információkkal való ellátásában. There's also been important contributions to a childcare conference and in particular EBDsz's work on trade union recruitment, which I'll come back to later. Szintén segítséget nyújtottak az ilyen gyermekgondozási konferenciában és az EBDsz munkájában a tagszervezésben. Maybe just a few words about EBDsz. We're an organisation with 170 affiliates. Pár szó az EBDszről. Ugye az előzőnek 170 tagja van. With 7.5 million members in 49 countries. Tehát a tag szervezeti tag van, 7,5 millió tagja van 49 országban. And I think it's important to say 70% of our members are women, so the issue of gender equality is really an important one for us. Nagyon fontos hangsúlyozni, hogy 70%-a tagunknak nő, tehát a nemek közötti egyenlőség nagyon fontos téma számunkra. We have organisations in health and social services, local, regional, national government. Vannak szervezeteink az egészségügyi és szociális szektorban, szerbien önkormányzati, területi és szervezeti szinten. And also in energy, waste and water. Valamint az energia, a hulladék és a víz szolgáltatóknál. But our biggest sector is health and social services, and since our congress in 2014 we've been focusing a lot on social services in particular. A legnagyobb tagságunk az egészségügyi, szociális szektorban van, tehát és a 2014-es konferenciák óta különös hangsúlyt fektetnek erre a szektorra. Within social services we think that childcare is a particularly important sector. A szociális szektorban úgy gondoljuk, hogy különösen fontos szerepe van a gyermekgondozásnak. I think that's been recognised at European level, and it was good to hear the minister, the representative of the ministry, say it's also been recognised in Hungary. Ugyanis ezt egész Európában elismerik ennek a témának, a területnek a fontosságát, és nagy örömmel hallottam, hogy a minisztérium is felismerte ennek a fontosságát. So in 2015 we produced a briefing on the long-term social and economic benefits of investing in childcare. 2015-ben elkészítettek egy kiadványt a hosszú távú hatásról a gyermekgondozás hosszú távú hasznainak, ilyen hosszú távon való hasznainak, bocsánat. In 2016 we organised a conference including representatives of the European Commission and employers, again to look at this issue of investing in childcare. 2016-ban szerveztek egy kongresszust,
a bizottsági tagok részvételével, és szintén a gyermekgondozás volt a fő téma. And in December this year we'll organise a meeting in Brussels looking at the issue of quality employment and quality of services in the childcare sector. És idén decemberben szerveznek egy újabbat, amiben a fő téma a minőségi foglalkoztatás lesz és minőségi munka lesz a gyermekgondozásban és ebben a szektorban. Because we think it's important, it's positive that the European Commission and European employers talk about investing in childcare, but we want to make sure that means investing in quality childcare and quality jobs in the sector. Úgy gondoljuk, nagyon helyes, hogy a gyermekgondozásról, befektetésről beszél az Unió, de még fontosabb, hogy a minőségi gyermekgondozásba és munkába fektessenek be. Now I just want to mention a few other areas of our work at European level and how they relate to what happens at national level. Szeretném megemlíteni egyéb területre, amiben ők is dolgoznak, és hogy azok hogy kapcsolódnak ehhez a területhez. So we have a number of sectors where we negotiate with employers at European level, particularly in the hospital sector and central government. Tehát például az egészségügyben és a önkormányzatoknál van néhány szervezet, ahol európai szinten tárgyalnak. And in both of those sectors we've been able to negotiate agreements that have been or will be translated into European directives. És ezen a két területen például elértek olyan eredményeket, olyan tárgyalások eredmények jutottak, ami európai szinten lesz elismerve. So the first was in the hospital sector, where there's now legislation that provides health and safety protection against injuries by sharp instruments. Például az első az egészségügyi szektorban volt, ami azzal kapcsolatos, hogy a biztonságos munkakörülményeket biztosítsák az éles tárgyaktól való sérülések ellen. And in central government we've just negotiated agreement on rights for trade unions to information and consultation, which is now going through the process of becoming a directive. És most válik majd direktívával egy olyan eredményük, ami a szakszervezeteknek információ megosztás és segítségnyújtási lehetőséget ad az önkormányzatoknál. So I think sometimes Europe seems a bit distant. Just to give two examples of how we've been able to do things at European level that can have a direct impact on workers at national and local level. Igen, hogy Európa néha kicsit távolinak látszódhat innen, de azért szeretem volna ezeket a példákat elmondani, hogy mindenki láthassa, hogy azért vannak olyan eredmények, amik itt is hatással lehetnek majd. Maybe now just to run through some of our other key work priorities that we're looking to now and over the next couple of years. Szeretném megemlíteni néhány prioritást, amivel most foglalkoznak, illetve az elkövetkező időkben szeretnének foglalkozni. So first of all, we've been campaigning against austerity and campaigning for an increase in public investment across Europe, particularly in areas of social services. Az egyik prioritásuk például a megszorításoknak az eltörlése, illetve az állami befektetésnek a támogatása, különösen a szociális szektorban. We also campaign against privatization and commercialisation of public services, and thank Bddsz for their support on our Day of Action on 7th of April. Szintén kampányolnak a privatizáció ellen, és szeretném megköszönni a Bddsz-nek a segítséget az április 7-i kampányban. We've been campaigning against a number of trade agreements negotiated at European level because of their negative impact on public services and workers' rights. Szintén próbáltak eredményeket elérni kereskedelmi egyezmények ellen, amiknek negatív hatásuk van a közszolgálatra. And I think colleagues from Bddsz were involved in a training project looking at how we campaign against those agreements. És úgy tudják, hogy a szakszervezet tagjai részt vettek egy olyan képzésen, hogy lehet ez ellen fellépni. We've also been campaigning against tax fraud and for progressive and fair systems of taxation. Szintén kampányolnak adócsalások ellen, és a szintezett adók mellett, amik segítik a gazdaságot. And I think it's important to recognise that there are hundreds of millions of euros
that are lost every year to tax fraud that we need to get back to fund public services. Úgy gondolja, hogy nagyon fontos tudomásul venni, hogy rengeteg pénz folyik el adócsalásban, amit muszáj visszaszerezni és jó célokra fordítani. We've also been campaigning for the rights of migrant workers and the rights of refugees, and a key issue for us at the moment looking forward is what is going to be the impact of digitalisation on public services. Szintén foglalkoznak a bevándorlók és a menekültek ügyével, és a másik fontos téma még a digitalizációnak a hatása. Another key area for us, as I mentioned earlier, is trade union recruitment. A másik fontos téma, amit már említett, az a tagtoborzás. And as far as possible, we want to provide support for any of our affiliates who want training or any other kind of support in work in this area. Amelynek csak lehetséges, szeretnénk segítséget nyújtani minden tagszervezetünknek, hogy ebben előréphessenek. So I think some of you have been involved in training over the last year or so, and we want to develop that in future and help our affiliates develop recruitment and organising projects. A szakszervezeti tagok már részt vettek ilyen képzésben, és szeretne a jövőben is biztosítani segítséget ehhez. And again, I think it's not just that we can provide you with training. I think what we've benefited from is the input from Vicky and other people from Bddsz about how you recruit and organise in the workplace. És nem csak a szakszervezet tanulhat az EBSZ-tól, hanem ők is nyerhetnek tapasztalatot, hogy itt hogy folyik a munka a Bddsz-ben. And finally, I just want to mention a current campaign that we're involved in. I think you can see the logo here now. This campaign is run by the European Trade Union Confederation, of which you're a member. És most végül szeretnék beszélni egy jelenleg futó kampányról, aminek a logóját is láthatják. Which Zef is also a member. Of which Zef vagy a Zef is a tagja, bocsánat. And they're running a campaign arguing for a pay rise for workers across Europe. Béremelést szeretnének elérni egész Európában, ez érdekében indítok egy kampányt. We think it's a positive campaign, and we want to make sure that the public services are a key focus of the campaign. Úgy gondolom, ez egy pozitív kampány, és szeretnék, hogy a közszolgáltatások ennek a fókuszában legyenek ennek a kampánynak. So for the 23rd of June, which in some countries is recognized as Public Services Day, tehát ez egy június 23-án, amely néhány országban a közszolgálatnak a napja, vagy közszolgálatnak. we're going to produce a briefing on the impact of pay cuts and pay freezes on public service workers across Europe. Elkészít egy jelentést, amiben arról tájékoztatnak, hogy a bércsökkentések, illetve bérbefagyasztások milyen hatással vannak Európában. That will focus on 10 countries where workers have been particularly hit by pay freezes and pay cuts. Különösen 10 országra fognak koncentrálni, fókuszálni, akiket elég sűrűsen érintett ez a fizeti bércsökkentés és befagyasztás, bérbefagyasztás. And Hungary will be one of those countries, although maybe we should take on board what the representative of the ministry said about pay increases in the future. És Magyarország egyik lesz ennek a 10 ország, ami benne lesz ebben a jelentésben, bár az előbb elhangzottak alapján lehet, hogy újra kéne tárgyalni ezt a pozíciót. Anyway, whatever there is in future, we think it's an important campaign, and we hope that Bddsz will join us on 23rd of June, promoting our call for a pay rise for public service workers. Bármi is lesz az eredmény a fizetéssel kapcsolatban. Reméljük, hogy a Bddsz június 23-án csatlakozik hozzánk, és segít nekünk ebben a kampányban. And I know that some of you have already expressed your support, and if you go to the ETUC Pay Rise website, you will see photos of colleagues from Bddsz indicating their support. Tudja, hogy néhány kolléga már kifejezte a támogatását ebben a kampányban. Van egy honlap, amire, hogyha felmennek, akkor láthatnak fényképeket kollégáikról, amint ezt a kampányt támogatják. So I think not only were you the first union in EBSU to do this, but you were the first union in any ETUC organisation to do this, to show this support.
És ezt a támogatást, ez a szakszervezet mutat ki a leghamarabb nem csak Európában, hanem az EBSZ-n belül is. So hopefully you'll be able to help us on the 23rd of June, and maybe we can get a photo today with everybody holding up the symbol. Remélem a június 23-ai kampányban is ilyen nagy segítség lesz a szakszervezet. Talán készülhet egy fotó ezzel a logóval itt a kongresszus alatt. And I look forward to working with you on other projects, particularly recruitment, working with Vicky in the future, and helping build your union and EBSZ. Köszönöm szépen. És örömmel dolgozik a jövőben is a szakszervezettel, hogy segítsen fejleszteni, illetve hogy szakszervezetet vagy tagokat toborzni a jövőben is. Köszönöm.